Folytassuk a beszélgetést, immár új vendéggel a stúdióban. Köszöntöm Varga Andreát, aki marketingvezető. Kezét sokkal jó estét kívánok. Jó estét kívánok, és köszönöm én is a lehetőséget. Nos, akkor Andrea, milyen a szakmai része? Mert ugye ez egyébként azt gondolom, főleg azoknak lehet fontos, akik ott kiállítók, jól sejtem? Igen. Csak nekik szól ez a szakmai rész. Tulajdonképpen nem a látogatóknak, hanem a kiállítóknak terveztük. András már említette, hogy az egész rendezvénynek nem csak az a célja, hogy a kiállítókat a látogatókkal összehozzuk, mert ugye a kiállítás maga egy ilyen megjelenési lehetőség, hanem a kiállítókat a kiállítókkal, tehát a vállalkozókat a vállalkozókkal, és egyfajta együttműködésre késztetni őket ezeken a szakmai programokon keresztül. De ugye nem arról van szó, hogy fel lesznek majd állítva a standok, és akkor a vállalkozók átkiabálnak egymásra, hogy te mit hoztál, hogy megy ebben az évben? Elképzelhető, hogy ez a verzió is előfordul, benne van. De ez már a spontán része a dolognak, ezt szervezett formában szeretnénk megvalósítani. Persze, gondoltam én is. Hogyan néz ki ez az egész? Tehát egy olyan találkozót szerveznek, ahova a vállalkozók a standot otthagyva, vagy rábízva a munkatársukra bemennek, és ott találkozhatnak valakivel, vagy kimondottan egymással? Hát elvileg mind a két verzió lesz. Elvileg ezeket az ötleteket, tehát Budapesten, illetve a fővárosban, illetve a nyugati országokban ezeknek a dolgoknak már nagy hagyománya van, hogy a kiállításokat, főleg az ilyen több tematikára épülő kiállításokat egyéb programok is kísérik, és mi úgy terveztük, hogy a szombati napon lesz egy ilyen szakmai előadás sorozat, amit Tonk Emil fog tartani, aki a Magyar Marketing Szövetség ügyvezető alelnöke, megválasztották a világ legjobb üzleti előadói közé, szóval... És még sorolhatnánk jó néhány. És még sorolhatnánk pontosan. Hozzá. Szerintem, akik a marketing területen mozognak, ők ismerik a nevét. Mi remélhető ettől a találkozástól? Én azt gondolom, hogy a kisvállalkozók, illetve a célcsoportunk, akiket kiállítóként várunk a rendezvényre, saját maguk nem biztos, hogy elmentek volna Budapestre mondjuk meghallgatni Tonk Emilnek az üzleti pódiumon tartott, vagy egyéb fórumokon tartott előadásait, de ha már helybe hozzuk, akkor biztos, akkor hogy valószínű, igen, és meggyőződésem, hogy ebből profitálni fognak, tehát olyan hasznos információkat fognak hallani, amit lehet, hogy nem. Én mindig szeretek az okosabbtól tanulni, feltételezem, hogy ezzel mások is így vannak. Igen, és főleg, hogyha egy olyan valaki mondja ezt el, aki hiteles ebben, akkor bizonyára az ember azt mondja, hogy na, itt ezt most érdemes meghallgatni, hiszen azért az egyik fontos elem egy vállalkozásnak az, hogy mondjuk szolgáltat, kereskedik vagy termel, de ez csak az egyik része, amikor megtermel valamit, azt még értékesíteni is kell. Hát jól kell csinálni tulajdonképpen. És egy jó marketing nagyon fontos hozzá, és mindenki azt hiszi, hogy ért hozzá. Igen, nem konkrétan csak a marketingről lesz szó, tehát ő beszélni fog arról, hogy hogyan legyen egy vállalkozás akár válságálló, hogyan kezelje ezeket a nehezebb gazdasági helyzeteket profin, tehát hogy ne okozzon neki a nehézséget, illetve az árképzéssel kapcsolatosan is szerintem elég fontos információkat fog mondani a vállalkozóknak, amik lehet, hogy valakinek az agyában már, de tudatosítja őket. Szerintem nagyon hasznos lesz. Én azt gondolom, hogy ez mindenképpen hasznos lesz. Hány emberre számítanak egyébként? Látogatóként vagy kiállítóként? Hát nézzük sorban mindegyiket, jó? Én nagy számot láttam a tervekben. Hát ez a 10 000-es várható létszám, ez reális? A látogatók szempontjából szerintem igen, mivel ingyenes rendezvényről van szó. A kiállítók oldaláról pedig a kiállító helyek szerinti szám, ugye a 150 körül, illetve gondolom ennek a duplája, mert nem gondolnám, hogy egy standon egy. Andrással ezt nagyon nem emeltük ki, de ez nem csak egy veszprémi vásár, hanem... Ez egy megyei, igen. Megyei, tehát ezt tegyük hozzá. Igen. Mi van akkor, hogyha valaki Székesfehérváron ezt meghallja, és azt mondja, hogy hú, ezen én szeretnék ott lenni, mint kiállító, akkor beengedik? Hát elvileg nem. Tehát elvileg ez... De gyakorlatilag? Szerintem gyakorlatilag sem, tehát úgy gondolom, hogy ezt direkt a helyi, tehát Veszprém, illetve Veszprém megyei kiállítók, illetve vállalkozók számára terveztük. Persze ugye az elsőtől nagyon sok függ. Hogyha az első sikeres, és úgy értékelik a kiállítók, hogy volt értelme eljönni, hiszen tényleg találkoztunk a lakossággal, akár még mondtak is néhány tanácsot, elmondták, hogy tetszik a termék, stb. És akkor még az előadásból is hasznos információkat szereztek, ez az egyik. A másik pedig az, hogy vajon a szomszédvállalkozásokkal tudtam esetleg valamiféle kontaktusba kerülni. Tehát, hogy leszűröm a tanulságát ennek az egésznek, azt mondom, hogy jó vásár volt, visszajövök,
Vagy azt mondom, hogy hát, mert már volt ilyen, hogy egy vásárló azt mondták, Ajkán is befutcsolt annak idején. Azt mondták, hogy itt helyben vagyunk, hát miért állítsak ki itt helyben? Miért hirdetünk egyéb hirdetési felületeken? Tehát helyieknek egyéb helyi hirdetési felületeken miért hirdetünk? Tehát erre nekem ez ugyanaz. Ez ugyanaz. Tehát ez is egy megjelenési lehetőség. Tehát ha valaki máshol megjelenik, annak ez nagyjából ugyanaz, sőt szerintem így a személyes kapcsolatnak az előnyeit itt jobban élvezheti. Egyébként visszatérve így a szakmai dolgokra, azt nem említettük még, hogy a vasárnapi nap folyamán, ugye ez a szombati nap, ez egy szakmai előadás, itt ez nem feltétlenül interaktív, tehát itt nem feltétlenül tudnak a vállalkozók egymással kommunikálni. A vasárnapi napon lesz ez a mesterelme csoportos foglalkozás, ami viszont arról fog szólni, hogy egy asztal köré ültetjük a különböző kompetenciájú, profilú embereket vállalkozásonként, akik egymásnak bemutatkozva, egymás problémáira fókuszálva fogják egymás munkáját segíteni. Egyébként ez most érdekes, hogy ezt ki tetszett mondani, hogy a különböző profilú. Én meg pont azt akartam mondani, hogy bizonyára mondjuk ha van 6 autókereskedő, akkor őket leültetek együtt. Persze rájöttem, hogy az nem lenne túl szerencsés, hiszen úgy is tudják ők nagyjából, hogy itt az lesz a lényeg, hogy lesz egy forma, amit ki kell majd a kiállítóknak tölteni, és itt képességek, kompetenciák szerint csoportosítjuk őket, és a különböző kompetenciáit. Tehát, hogyha valaki mondjuk a pénzügyhöz ért, valaki a marketinghez, valaki rendszerekhez, ezeket a különböző kompetenciájú embereket ültetjük egy asztal köré, mert szerintem így hatékonyabb ez a dolog. Andrea, most már néhány nap eltelt azóta, hogy a sajtótájékoztatón ezt elmondták, megjelent már erre-arra mindez, tehát az emberek már tudhatnak róla. A szájhagyomány útján terjesztés is gondolom elindult már, és úgy tudom, hogy már kötöttek üzletet is, tehát van már vállalkozó. Az első visszajelzések mit mutatnak, hogy lesz érdeklődés? Elég nagy az érdeklődés, igen. Főleg azért, mert szerintem ez ahogy az András is említette, ez egy komplett marketing csomag, tehát ez több megjelenést is kínál a kiállítóknak, azon túl, hogy kiállítóként részt vehetnek ugye 10 000 ember előtt. Hát azt gondolom, hogy a veszprémiek és a megyében élők meg azért örülhetnek, mert egy színes programban megint több van, hiszen azért, ugye, ahogy András elkezdte mondani, hogy gyerekeknek is van program, ami nagyon fontos egyébként, mert még anyuka, apuka megnézne valamit, ha az a gyerek, hogy nyugodtan húzza őket, hogy menjünk már haza, akkor a vásárt sem fogja megnézni. Hát én sok sikert kívánok, és hát remélem, hogy ez a vásár ez hosszú életű lesz, hiszen az első évekkel ezelőtti próbálkozások még talán igen gyerekcipőben jártak, és azért nem tudtak hosszú távon megmaradni. Ezekből a hibákból tanulva ez remélhetőleg sokáig fog élni. Köszönöm szépen, hogy vendégünk volt. Én is köszönöm a lehetőséget.